is megrendezésre került a Szihalmi Kik általános iskolában a farsangi rendezvény. Mint látható, ez az alkalom idén is, mint máskor, nagyon nagy érdeklődésnek örvendett, mint a felnőttek, mint pedig a gyerekek körében. Bartáné Galamba tanárnőt kérdezem arról, neki és a gyerekeknek külön mit jelent ez a farsangi rendezvény. Tanárnő, hogy tetszik megélni ezt a farsangi rendezvényt? Hát mindenképpen nagy élmény nekünk is, meg a gyerekeknek is. Élvezzük a különböző produkciókat, nem csak a sajátunkét, hanem a többiekét is. Másrészt a tanároknak tényleg nagyon sok felkészüléssel jár. Látom, hogy mennyit küzdenek a kollégák azért, hogy egy ilyen jó kis műsor jöjjön össze. Nem tudom, hogy mennyire láttátok, de biztosan. És hát tulajdonképpen arról szól, amiről kell. Vidámság, előzzük a telet, a tavaszt idézünk elő. Igen, azt láttuk, hogy a show az fenomenális, nagyon élvezik a gyerekek és a tanárok egyaránt. Miben más az idei farsangi rendezvény, mint például a tavalyi? Tulajdonképpen mindig újabb és újabb ötletek vannak, és mindig újabb és újabb. Talán ami nagyon érdekes volt, hogy most már azért előjött az is, hogy próbálunk ökocentrikusan gondolkodni, és akkor itt voltak ilyen nagyon szuper díszek, meg jelmezek, amik tényleg újrahasznosított dolgokból készültek, de hát mindig újabb és újabb ötleteket találnak ki a kollégák, meg a gyerekek. Tele vannak ötlettel, és egyre jobb is jobb. Akkor mindenkinek egy élmény ez az egész farsang, és mindenki egyaránt élvezi. Így van, szerintem igen. Köszönöm szépen, tanárnő!